Szotta faszát. Geciszet. Áj. Igen. Van róla videó. Nincs. Akkor meg se történt. Van róla videó. Nincs. Akkor meg se történt. Ezek a síros hajú papucs szár, nátha geci fák, bolyok csak fasszal találkoztak. Nonoznak, és olyan akcentusuk van, mint egy vézna geci búzi kis böcsnek. Ezek a veréb gecik azt hiszik, hogy az RP ott kezdődik, hogy kapták a kokszot, azt megy a király. Hát akkor a kurva anyád! Akkor nem se történt. Van róla videó, nincs. Akkor meg se történt. Ebben könnyű takarozni te, gecis kóbor kutya gecik, hogy basznátok meg a jó büdös teherbe vert szűzböcs cibáló ringyó anyátokat csúszd a hajatokkal. Hiszitek, hogy menők vagytok, mikor egy Roblox karakternek a kolája többet ért tőletek, ti gecis huszárbenők. Akkor meg se történt. Van róla videó, nincs. Akkor meg se történt. Az összes nonos kutya ilyen elbasszott, akcentusszal és hajjal, ti vézna roadman, gecik szétbaszom az összeset.